hallójárat. Az egyik fülünkön be, és a másikon is. Megyeri Szabolcs műsora 3-tól 6-ig. Köszöntök minden kedves hallgatót! Ha velem tartanak a hallójárat következő két órájában, az óra második felében kimenjünk a kertkapun, és szétnézünk, hogyan is állunk az utcafrontjainkkal mi magyarok. Utcafront szépítéssel kapcsolatos kérdéseikkel és hozzászólásaikkal kapcsolatban várom majd a telefonhívásaikat. Az adás alatt SMS-t is írhatnak a 0630-30-30-953-as számra, vagy pedig hívhatják a 0630-197-1448-as számot, vagy a 0630-197-1449-as. 17 órától pedig Szilágyi Gyula szociológussal beszélgetek a terménylopások és azok társadalmi következményeiről. De most először arról lesz szó, hogy vajon mi, vagy éppen ki határozza meg, hogy mivel szeretnénk foglalkozni egész életünkben. Egy pillanatnyi élmény, amikor meglátunk valamit, és tudjuk. Egész életünket abban szeretnénk leélni. Vagy éppen csak egy érzés, nem tudjuk megmagyarázni, de legbelül tudjuk, ott van a mi helyünk. A következő 20 percben egy olyan embert ismerhetnek meg, akinek a könyve számomra azt a bizonyos mindent eldöntő pillanatot jelentette valamikor 20 évvel ezelőtt. Ő nem kisebb dologgal lett sikeres, mint hogy bemutasson egy világot felnőttként gyerekszemmel. Ma induló új rovatom is erről a világról kapta a nevét, azért, hogy kertünkben mesék és szerelmek szövődjenek. Kertek, mesék, szerelmek. És akkor köszöntöm tehát Valló László kertészmérnököt, akinek köszönöm szépen, hogy elfogadta ezt a meghívást. És úgy vagyok vele, mint amikor Doroti, meg az oroszlán, meg a bádog ember, amikor meglátja Ózt a nagyvarázslót, talán nem sértődik meg ezen, ha ezt mondom. Ugyanis 1990-ben, most megnéztem ennek a könyvnek, aminek a kapcsán én meghívtam önt erre a beszélgetésre, az, hogy Valló László a Kiskertész című könyve kapcsán van most ön itt, és ezt 1990-ben nyomtatták, vagy adták ki, most nem tudom, hogy az első, vagy második, vagy hanyadik kiadás, minden esetre én akkor voltam 10 éves, és hozzám hasonlóan én azt mondhatom önnek, mint hogy az előzetes telefonbeszélgetésünk kapcsán is, amikor én meghívtam ide ebbe a műsorba, meséltem önnek, hogy hát én azt gondolom, az én generációmra ez egészen biztosan fantasztikus hatással volt ez a könyv. Ugyanis tulajdonképpen ön akkor már nyilvánvalóan felnőtt emberként olyan stílusban, hangulatban tudott megfogalmazni egy könyvet gyerekeknek, hogy az egy 10 éves gyereket lekötött, nyilván kellett hozzá valamiféle orientáció, de én azt gondolom, hogy ott a családban előfordult az, hogy egy gyerek érdeklődött a kert iránt, ott nekik a Kiskertész című könyvet megvették. Hát mesélj egy picikét, hogy írt ön gyerekeknek egy ilyen fantasztikus generációkra komoly hatást gyakorló könyvet. Köszönöm, hogy ezek szerint nem volt hiába való, és önre legalábbis, és talán tényleg már a nemzedékekre is hatással volt. Hát a gyerekkori élményekhez lehetne visszatérni. Röviden én falun nőttem föl, és fák, virágok, tyúkok, kacsák, libák társaságában. Én ágyam alatt keltek a kis csibék például, és a mamám a szobánkba, az egyetlen fűtött szobába ott pásztoroltak kis csibéket, amíg meg nem erősödtek annyira, hogy ki nem kerülhettek a szabadba. Tehát ilyen... Ez vidéken merre fele volt? Ez a Jászságba, Jász Dózsán egész pontosan. És hát aztán Pestre kerülve én igazából soha nem váltam fővárosivá, pláne nem. Tehát mindig is megmaradt a kert iránti és a természet iránti vágyódásom, vonzódásom. És hát amikor aztán én is megnősültem, és gyerekeim születtek, és kertes házban sikerült megtelepednünk, akkor számukra is, tehát továbbadva az én élményemet, és buzdítva őket arra, hogy természet közelben maradjanak, mert a kert az remek alkalom arra, hogy természet közelben legyen a gyerek, illetve a természetet megszeresse is, és hát a gyakorlati életbefogásukba és bepillantást nyerhessen. Egészen véletlen jártam csak Jász Dózsán. Igen? Egyszer vendégségbe voltam egy kertbarátnál, hát ott azért nagyon zsíros, ahogy mondjuk fekete föld van. Dolgozott is ezzel a földdel Jász Dózsán? Nem, én 10 éves koromban elkerültem onnan, és azt csak a nagyszülei művelték. Tehát így. Értem. A könyvének az elején a következőt olvasom. Balázsnak, Dénesnek, Évának és a többieknek. Meséljen róluk. Igen, hát ők részben a gyerekeim, részben a szomszéd gyerekek, akik ihletői voltak annak idején ennek a könyvnek.
hát most már fölnőttek, ugye elég sok idő eltelt azóta, és remélem, hogy azért munkál bennük ez az igény. Noha azt kell mondjam, hogy olyan túlságosan nagy eredményt nem sikerült elérnem, legalábbis a körükben, de azért a legnagyobb fiamnál a természet szeretet mindenképpen megmaradt, és azért a többiek számára sem idegen a kert. És ön a mai napig aktívan kertészkedik? Igen, hál' Istennek van kertes házunk, és valóban ott tervezek, és az erőmhöz, lehetőségemhez képest viszem a kertet. Igen. Ha el kellene mondani, hogy miről szól a Kiskertész című könyv, egyébként akár reklámot is csinálhatnák neki, hiszen én rákerestem az interneten, és jelenleg sehol nem kapható, esetleg antikváriumokban, nem tudom, van róla szó, hogy esetleg újra kiadják? Nincsen. Nem tudok róla. Hát akkor én jelezném, hogy egy picikét érdemes lenne körbenézni. Hát köszönöm. Egészen biztos, hogyha még hozzáírna olyan gondolatokat, mert hogy majd beszélünk arról is, hogy mindaz, amiket ön ebben a könyvben leírt, az ma nem hogy aktuális, hanem még aktuálisabb, majd itt a tévéről, meg ilyesmikről fogok egy picit beszélni. Tehát igazából magát a tartalmat, hogy miről is szól ez a könyv, nem nagyon tudnám elmondani. A hangulata az az, ami fantasztikus, és most lehet, hogy csak azért, mert akkor gyerekek voltunk, vagy gyerek voltam, de meg tudott teremteni egy olyan hangulatot. Én 35 éves vagyok, ha nekem most kellene írnom egy olyan könyvet, persze kinek nincsenek ilyen vágyai a kertész szakmában, hogy na én majd gyerekeknek fogok könyvet írni, hát a harmadik sor után lehet, hogy feladnám, hogy mi volt a titka igazából, hogy azt egy olyan hangulatot tudott teremteni, mint hogyha én, amikor ezt olvastam gyerekként 10 évesen, hogy mintha a saját szemem előtt bontakozott volna ki egy kerti világ, és többször újra és újra olvastam, hogy tudta felnőtt fejjel, nem tudom, hogy hány éves volt, amikor írta ezt a könyvet egyáltalán. 40 éves voltam. Nagyon nehéz ez a kérdés. Talán azt tudom erre, hogy tehát ugye az, hogy csak elmondani, hogy ezt tedd, azt tedd, amazt tedd, szárazon és praktikusan, ezt éreztem, hogy ez nem nagyon járható út, mert a gyerek ellenáll, hiszen annyiszor, annyi féle formában mondják ezt neki, ezt tedd, azt tedd, amazt tedd. Hanem, hogyha a dolgok mögé nézünk, és a csodára, a természetre, mert az egy külön csoda, de a kertnek a csodájára, és az évszakok csodájára, a kertnek a történéseire, élőlényeire irányítjuk a figyelmet, amelyhez nekünk is közünk lehet, és amelyben mi is belefolyhatunk, életközösséget is teremthetünk ezekkel a lényekkel, akkor mindjárt másképp állnak ők is hozzá, reményeim szerint. Tehát ez munkált bennem, hogy így adja késztetést, és így csinálja kedvet, ihletést a gyerekek számára ennek a könyvnek az elolvasását. Azt is mondhatjuk, hogyha az ember kertész vagy kertészmérnök, és akár a gyerekeknek, akár a laikus közönségnek szeretne valamit elmagyarázni, akkor fontosabb a kisugárzás, vagy a szeretet a növények iránt. Most nem akarok ilyen, nem is tudom, nagyon ilyen magasságokba emelkedni, de egy picikét én ezt érzem, tehát hogy tökéletes igazat adok önnek, amikor azt mondja, hogy nem ilyen praktikákat akar benne leírni, hanem picikét így azt a világot megmutatni, mint például mondjuk egy nagyon szép részben, hogy a paprikák ott akkor örülnek, amikor meglocsoljuk, és akkor ilyen várárokkal kell körbevenni, szóval abszolút az a gyereknek teljesen kézre esett, meg tudta, mit jelent az, hogy árkot építeni, meg bakhátat, hiszen ugye ő maga is akkor, amikor már homokozott mondjuk óvodás korában, akkor azokkal a szerepkörökkel magyarázta el, ami a gyerek számára ismerős volt, hogy ön ugyanezt mondja, mert hogyha jól tudom, akkor a mai napig szakújságíró, illetve számtalan cikknek a szerzője, hogy akkor, amikor a laikus közönség felé szól, akkor ugyanezen az elven dolgozik? Igen, tehát említette a szeretetet, az valahol ugye a természet, a növények, az állatok és az ember, hát azt se hagyjuk ki, egymás iránti szeretetünk, tehát ez is benne van, és benne kell, hogy legyen, és én igyekszem arra, hogy ez benne legyen hát a megnyilvánulásaimba, ha csak lehet. Természetesen fontosak a tények is, a tények közlése, de nem mindegy, hogy adjuk át, nem mindegy, hogy tekintünk arra a valakire, akinek ezt átadjuk. Hát, ha megengedi, akkor én ezt ön által mondott gondolatok alapján próbáltam egy picikét továbbfejleszteni. Úgy fogalmazom meg a könyvében, hogy amivel elbírunk, és azt a kérdést teszi föl egy ilyen fejezet kapcsán, hogy melyek a mi növényeink. És nagyon érdekes, az elején elmondja, hogy melyek nem a mi növényeink. Tehát gyerek fejjel, nem tudom,
6-8-10-14 évesen, hogy még ne a szőlővel kezdjünk, vagy nem tudom, amarilis próbáljunk meg mondjuk hajtatni, vagy hortenziát, amihez ki kell cserélni a földet. És ez azért nagyon fontos, mert ugye azt látjuk, hogy nagyon sok kertbarát belefog valamibe, vesz mondjuk egy ácerpálmátumot, egy japán juhart, és aztán utána a vörös színét elveszti, vagy nem sikerül a hortenzia, vagy nem terem az áfonya, vagy az öntermékeny kivéve valami baj van, hogy ezt akkor ön is így vallja, hogy gyakorlatilag sikerélményhez kell juttatni a kezdő kertészt, a kezdő kertbarátot, vagy adott esetben a kezdő gyereket? Természetesen, tehát ez azért gondoltam meg én, és gondolom meg most is, hogy mit ajánlok első helyen. Igen, a sikerélmény az fontos, hát hiszen a kudarcok abban az érzékeny korban, amikor éppen kedvet akarunk csinálni a kertészkedéshez, akkor ugye könnyebben eltántoríthatják a gyereket. Amúgy is azért nehéz, hát hogy úgy mondjam, meggyőzni, és nehéz lehet meggyőzni arra, hogy a számítógép, nehéz a számítógép és a tévé mellől kirobbantani a gyereket, hogy kimenj a kertbe, és bármit is csináljon, hát ha még egy kicsit tudatosabban is kertészkedjen. Ha azt a szót mondjuk, vagy azt a kifejezést, kerti életmód, hát ez most sok helyen lehet ezt hallani, még különböző portálok, ez külön kiírják, hogy ez kerti életmód magazin, meg ilyen kiállítások vannak. Ha megnézzük, hogy a kerti életmódhoz ma milyen képek társulnak, akkor többnyire inkább ilyen luxus kerti bútorokat, automata párásító, tehát nyilván egy automata öntözőrendszer jó lenne, ha ma már nem lenne luxus, de hogy gyakorlatilag csupa olyan dolgot, ami azért legyünk őszintén, hogy inkább a középosztály legfelső részének érhető el, amolyan luxus cikkek. Mégis amikor én elolvasom a könyvét, vagy újra és újra belelapozok, akkor azt mondom, na ez egy kerti életmód, így lenne jó élni, meg az lenne jó, hogyha én minél többet a saját életemben tudnék így élni. Önnek mit jelent az a kifejezés, kerti életmód? Sokat jelent. Mozgást jelent, tevékenységet, ugye a szabad levegőn, napsütésben, jó levegőn, és nem feltétlenül azon vagyok, hogy minél gyorsabban végezek, és minél jobban megkönnyítsem a saját dolgomat, tehát ezért is nem szerzek be szuperszerszámokat, mert akkor hamar ott kéne hagynom, hanem szeretek bíbelődni, szeretek nézelődni, szeretek sok időt eltölteni a kertben, ha csak egy mód van rá. És szeretem azt jól megművelni, tehát szeretek a növények, fák, virágok társaságában lenni, így mondanám, és elvégezni, amit szükséges, de nem lerövidíteni ezt az időt, hanem amennyi kell, és amennyi az erőmből, időmből terik, azt odaszánni. Most január vége, február eleje van lassan, és hát kertészkedésről beszélgetünk. Ez azért érdekes, mert nagyon sokan, hát talán a vidékiek előbb, február közepén, végén már kimennek mondjuk a szőlőt megmetszeni, de hát ott is, aki mondjuk társaságban él, vagy egy vidéki városban, hát ott azért február végén, március elején csak leesik, hogy hát itt a tavasz. De hát bizony azért pestiek meg nagyon sokan vannak, akik hát ilyen április közepén meg végén jutnak el arra a pontra, hogy hú, hát lehet, hogy meg kellett volna metszeni a rózsát, vagy ilyesmiket. Ez kertésztársamnak szerintem nagyon nagy felelősség az, hogy elmagyarázzuk azt, hogy egy kertben 12 hónapon keresztül történik valami, és ugye ez a könyvből is lejön, hogy egy kertbarát számára, egy kertészgyerek számára tervezés az egy produktív időszak lehet, amit tulajdonképpen január-februárban komolyan kell venni, és egy fantasztikus elfoglaltságot jelent, és akkor, amikor én a könyvében a kert tervezésről olvastam, ott egy picikét azért más szempontok jelentek meg, és inkább egy ilyen álmodozás volt, és egy ilyen reális feladatlistának az összeírása. A telek azok hogy telnek önnél, mint kertész? A telek, hát olvasással, de hát például a szerszámélezésre azért sort kerítek, azt már nagyjából meg is csináltam, a tervezés, tehát az egy külön jó dolog, hogy eltervezni most ide a borsót, most oda a cukkinit, most megpróbálom lefóliázni a paprikát, fóliába tenni a paprikát. A kaporral másképp kezdek, mert tavaly az nagyon nem sikerült. A kapor? A kapor, igen. Eddig bióztam, most lehet, hogy mégiscsak a rezetés a ként, mégiscsak bevetem a kártevők ellen, mert most már kezd egy kicsit sok lenni
a kudarcból, tehát ezt is fontolgatom, hogy újra beosztom a kertet, mit ültetek, mit hova teszek, mit hova vetek. Jó foglalatosság, jó erre gondolni, és jó reménykedni, hogy aztán... Idén valami jobban sikerül, idén valami jobban sikerül, így van, mint tavaly. Ez akár a gyerekekre is érvényes lehet, akár ránk is. Mindig, amikor ilyen gyerekbarát kertekről beszélgetünk, akkor el szoktam mondani, hogy milyen jó, amikor szeptemberben a tulipánhagymákat, meg a tavaszi hagymásokat, krókusz, jászint, nácint, ilyesmiket ilyen iskolaudvarokban, meg óvodakertekben elültetjük a gyerekekkel. Ott bőven elég arra figyelni egyébként, ugye, hogy lehetőleg ne fordítva dugja le azt a hagymát. Általában az, hogy a színek rendezve kerüljenek le, az esélytelen. Tehát akkor, amikor nem tudom, lejön 20-30 óvodás gyerek, tehát ott, az, ott lehetetlen gyakorlatilag úgy megtervezni, és aztán a kivitelezést úgy lefolytatni. Úgy szoktam ezt megfogalmazni, hogy az idő helyes folyása. Ön annak idején a könyvében, ugye hát 25 évvel ezelőtt, vagy 26 évvel ezelőtt írott, és azt mondta, hogy hát a tévé az, mint szellemi pocaknövesztő, és hát akkor egy ilyen kocka fejű, szemüveges, kövér elhízott kisfiú ül ott, aki hát gyakorlatilag teljesen unalmas, és sápadt az élete, és tényleg semmi nem történik. Viszont az ön főhőse, vagy hát akit így az ember bele tudja képzelni magát a helyébe, annak milyen érdekes az életem, mert kín lehet a kertben. Hát azért 26 évvel később, hát most már ugye el kell mondanom, hogy a legújabb amerikai kutatások szerint, ugye, ha leültetünk egy gyereket a tévére, sokszor már büntetésnek érzi, hiszen ő az okos telefonján, fönt van az interneten, ami valljuk be megváltoztatta az életünket, és egy fantasztikus találmány, de elképesztő mennyiségű időt töltenek fönt a gyerekek. Ha ma újra kéne írni a Kiskertész című könyvet, akkor hogyan tudná elmagyarázni ennek a generációnak, hogy nagyon jó, ha fölismersz egy növényt, akkor nem tudom, írd be az okostelefonba, keresse, hogy mit kell vele tenni. Hogyan lehetne most az okostelefonoktól egy picit úgy, hogy nyilván nem tiltani őket, de hogy igenis menjenek ki a társaság kertjébe, az iskola kertjébe, illetve otthon kezdjenek el kertészkedni, csak kint lenni a kertben. Nagyon nehéz, hát egy gondolatom van. Tehát ugye az okostelefonnal is, mert az én gyerekeim is használják, már mindenki használja, én még nem. Tehát a virtuális világgal van az is összefüggésben. Tehát én azt gondolom, hogy a legnagyobb veszély a virtuális, a színlelt világa nem igazán. A mintha világban élnek ezek, élnek sokan, és a képek világában is ugye van már mindenből. Műsor van a tévében, horgászműsor, kertészműsor, kirándulós műsor, tehát minden ott van a képekben készen, és ebben a virtuális képi világban van jelen állandóan a gyerek, a felnőtt is, ami meggyőződésünk szerint nem jó. Ehhez képest ugye a kert a valóságos világba, a tényleges valóságba hozná, és viszi bele, és azok az élmények, azok igazán az övék, azok igazán személyesek, és azok igazán üdítők, és hangok, és az érintések, az illatok. Így van, illatok, azok a finom mozgások, amik például a szüreteléskor, ugye ezek a motorikus készségeket, ez nagyon fejleszti, termésszüret és egyebek, tehát ami az idegrendszerre is jó hatású, tehát azért ennek számtalan olyan jó hatása van, amit nagyon kár lenne kihagyni. Én ezt úgy szoktam megfogalmazni, hogy ez a fast food, tehát ez a gyors étkezés, hogy oda megyünk a gyors étterem ablakához, azonnal ott van, és ez a gyerek látja ebben, ő belát, hogyha ha engem leültetnek egy olyan számítógéphez, ami mondjuk 3 évvel ezelőtti modell, és már lassabban megy, már akkor az ember feszült lesz. És akkor ezt is észrevettem magam, és nagyon sok felnőtt beszámol erről, hogy az elején kicsit nyűgnek érzi, hogy mi olyan, mint elemenni edzeni, vagy elmenni futni, vagy kutyát sétáltani, az elején nyűg, de egy 5-6 perc után azt mondja az ember, hogy te jó ég, hát miért nem ezt csinálom mindig, vagy mit tudom, miért nem viszem ki a laptop ott a kertbe. Tehát, hogy tulajdonképpen, mint a gyerekeknél is, ugye az, hogy ő látni fogja, hogy a szeptemberben elültetett tulipánhagyma, az márciusban kell ki, tehát fél év kell hozzá, és ez gyakorlatilag az életnek a normális ritmusa. Igen, igen. Hát például, így van. És akkor igazából, amiről még szerettem volna önt megkérdezni, hogy mik a további tervék. Most így kiszámoltam, hogy ön 1950-ben született, hát... fantasztikusan fiatalos és jól kinézi úriember ül itt, és nem pedig egy bácsi. Mit tervez még a következő években? Ha az Isten éltet, akkor még szeretnék még tovább is szakíróként működni. Hát talán szakkönyvet is tervezgetek, és szeretnék kertészkedni természetesen, és szeretném látni persze a gyerekeim előre menetelét, boldogulását.
Úgyhogy még vannak reményeim, vannak céljaim, és bízunk benne, hogy még ezek jó része még teljesül. Akkor Valló László kertészmérnöknek, hát a magam és a generációm nevében köszönöm szépen, hogy ezt a könyvet 1990-ben megírta, és most arra kérem szépen, mint egy elköszönésképpen, hogy a Kiskertész című könyvnek az utolsó egybekezdését azt búcsúzásképpen olvassa fel nekünk. Igen. Az elmúlt esztendő történései immár emlékek, jók, rosszak, szépek és szomorúak vegyesen. Ami most nekünk ebből a legfontosabb, az a tapasztalat és abból is a tanulságok megszívlelése. Azért, hogy hasonló hibákba már ne essünk, és az élet dolgaiban gyermekként is egy kicsit fölkészültebben, okosabban és magabiztosabban igazodhassunk el. A mi új esztendőbe fordult ifjú életünk is új remény és új lehetőség, akárcsak az újévi kert. Vegyük számba kertészkedésünk eredményeit és kudarcait is, és tervezzünk újra, próbálkozzunk új növényekkel, új módszerekkel. Készüljünk, hogy mire lombot vet az ág, mire gyümölcsöt érlel a nyár, és mire ismét lehull az őszi lomb, új élményekben és örömökben gazdagodva készülhessünk az újabb, a következő tavaszra.